játszom, létige vagyok a Csoli. Én vagyok a Csoli. Csoli Daróczi József 1939-ben született egy román határ melletti kis falu cigány során, nagy nyomorúságban, ahogy mondja. Nálunk szegényebb, nincs telenebb cigány putri lakó ember nem hiszem, hogy volt Magyarországon. De a hét kunyhó putri közül valahol mindig volt valami tenni. Öt osztályt elvégezve indul a világnak, lesz vájártanuló, majd bányász. Egy sikertelen 56-os diszidálási kísérlet után 10 hónapra leültetik. Antal József későbbi miniszterelnökkel kerül egy cellába. Szabadulása után a csepeli vasműben dolgozik. Elvégzi a dolgozó gimnáziumát, majd a pedagógiai főiskolát, közben folyamatosan fordít cigányra, és maga is ír verseket. 1972-től egy rákospalotai cigányosztályban tanít. Ekkor alapítják a legendás Romszom klubot, és 1975-től a klub műsorfőzeteként a Romszom újságot. Ez az első lap Magyarországon, amely fele részben cigány nyelvű szövegeket közöl. A lapot 1978-ban betiltják. A hivatalos politikai irányváltásnak köszönhetően 8 évvel később egy újabb lap a Románul nyelvi beszerkesztésére kap lehetőséget. A hatalom ekkor már a tiltás helyett inkább a kontroll politikájában hisz, és lojális szervezeteket épít. 1985-ben a Hazafias Népfront felügyelete alatt megalakítják az Országos Cigánytanácsot, amelynek ő az első elnöke. Rá egy évre pedig a Magyarországi Cigányok Kulturális Szövetségét, amelynek 1987-88-ban ügyvezető titkára. A rendszerváltással megszűnnek ezek a tisztségek. Nem véletlenül József Attilába szerettem bele 18 éves koromban, nem véletlenül József Federico García Lorca cigán románcait fordítottam le elsőnek a Biblia mellett. Szóval azt hiszem, hogy ezek megint olyan motivációk, hogy amikor József Attilát olvasom, akkor magamat olvasom, magamra találok. Lorcában ugyanez a helyzet. Csoli változattanul termékeny költő és műfordító. Sorra jelennek meg kötetei. Az 1988-ban kiadott lovári nyelvből Janes Romanes generációk tanultak, és maga is visszatér a katedrára. Mondja egyik utolsó interjújában. Csoli Daróczi József 2018-ban hunyt el.